Sziasztok! Gyorsan túl akarok lenni ezen a videón, mert már este van, úgyhogy én Logan vagyok, és a Transformers 2 játéknak a végigjátszását folytatom. Előző videóban ott hagytam abba, hogy kedvenc pályám jön, és megígértem, hogy mind a 3 videó holnapra fent lesz. Úgyhogy megpróbálom azt, hogy gyorsan megcsináljam, és fent is legyen holnapra. Csak kicsit halkan kell beszélnem, mert anyukám még már alszanak, mert már este van. De nem érdekel. The Allspark fragment held by the Americans has been stolen. Worse still, NSA Chief Galloway has revealed Megatron's location to our enemies. He's 6 miles underwater in the Laurentian Abyss. The site's guarded by a carrier group and airport surveillance. He's unreachable. If the fragment reaches Megatron's remains, he will be reborn. Our fate grows uncertain. A Raptor 1 és 2 irány, 2 0 0. Egy gép várja magunkat, alacsonyan repül 12 órát. Hoppá, hát ezt bekaptam. Hoppá, mi ez itt? Az kicsit átszáguldott a hajó. Jól néz ki. Ebben a videóban érdekesség nem lesz, úgyhogy most bukta. Nem érdekel. Jaj, ennyi úszkálja. Négy, ott meglátsz a vízbe. Na, a videóból az derült ki, hogy gyerünk. Na, hogy Megatron ugye meghalt az első részben, és az álcák. Igen, ez nehéz pálya is. Na, az álcák megtalálták, vagy megkeresték az örökséget utolsó szilánkját, és közben feléreztették, megjavították és feléreztették, megadtuk a vezérüket, és most meg kell javítani ezeket az ágyukat, aztán majd meglátjátok, mi lesz. De visszatér a főgonosz. Ez is már pottyant a vízbe. Ne, hagyjál már. Nem tud lógva hagyni. Meg kell ölni őket. Jaj, de ez nem lesz jó. Ne. Ezt nem hiszem el. Ezt én nem hiszem el. Ez beszarás, első meghallásom. Istenem. Ezt nagyon elrontottam. Ez lehet, hogy 2 videó lesz, de nem baj. Egy csenge a páncéljának a robotban. Azért ilyen gyenge. Meg jó. És simán bele a vízben. Hey! Na jó, most felkaphatok. Mesterlő. Remélem másit nem fog bántani. Olyan, túlmentem kicsit.
Gyerünk, gyerünk, gyerünk gyorsan, nem akarok meghalni. Király. Csak pármát. Ne, ez mit csinált a szülő? Jó, az egyből a vízbe ment, király. Akkor nem kell harcolni. Húha. Láthatjátok már, hogy miért a kedvenc pályám, ez tök ő 10 kerül, vagy hát az óceánkerülés közepén itt repkedni kell. És elég nehéz is van. Meghalhat. Ó, ne szíves. Ki akar már megölni? Hát nem az, de azt is megöljük. Hú, van. Fordítson a képet. Egyből hetes először. Így kéne játszanunk Counter-Strike-n is. Egyből hetes tudok mindenkinek. A imbot megvan rá. Ez 2 videó lesz szerintem, vagy még túlszokat is kell nektek, vagy hát ilyen... Az is szevaszok maradt. Hagyjál úgy. Király, és itt vannak a túlszok. Vagy hát a menekültek. Remélem halljátok, mint beszélek. Mondom csak meg kell lenni, de... Ajjaj, hol az első volt? De nehogy lees, hülye vagy. Kap már. Nem akarja felvenni, hát ez hülye. Elnézés is mondom, az hülye. Oda kell, király. Király, minden helyen tud király. Csak az nem, hogy ha meghalok, akkor kezdtem el helikopterben. Olyannak kéne menni, ez tök király. Van meg, nehogy lees. Bocsánat. Ahogy nem hagynak lógva. Újjaj. Repülj már be, hogy biztos előzni. Ájjaj, beszorultam. De én vagyok. Ugye az a poén, hogy az embereket oda lerakom, az álcák meg ott vannak, és nem ölik meg őket. Na, utat kérek. Zúzok meg minden van. Ugye ebben a játékban az is poén, hogy álcákkal meg autobotokkal majdnem mindegyik pályán ugyanazok a pályák, csak és majdnem, hogy mindig ugyanezt kell csinálni, mind a kettő fél. Egy-két pálya van, ami nem kell ugyanezt csinálni. De nem baj, jó az így. Nem tetszik. Ja igen, hogy előző videóban tudja, hogy észrevettétek, beleraktam ilyen... Nem akarok csatázni, mert beleraktam ilyen... Tuszfúj. Ilyen... cuccot az elejére, új dolgot, meg a végére azt a szokásos, a régit. Remélem tetszett, mert nekem van legközelebb megpróbálok más csinálni, de... Maradok ebbe a videóba is ugyan. Ragd már le! Na és ezt figyeljétek. Itt a problém. Itt a legnagyobb baj. Megatron. Did you think you'd seen the last of Megatron? M6! Kicsit hülye hangja van, de attól még tök király. Jó, elmondom, deep zone. Gyerekek. Ez... Beep.
Kisipoltam, amit akartam mondani. Nem, azt nem mondom, mert hát mégis itt videózok, ki tudja hány évesek nézik ezt. All Decepticons have fled the area. The fleet is safe. No one is safe. Not with Megatron free. Ironhide's right. The danger to the human species and our own has just increased exponentially. Despite our victory, we are letting too many opportunities slip from our grasp. Ironhide's pessimism is well warranted. We must achieve more secondary goals. Our old friend Sam Witwicky may be in danger. A Decepticon incursion has begun on the East Coast. Ja igen, láthatátok mi történik, amikor meghalok. Hát újra kezdem az egészet. Ez a szívás ebben a játékban. Élet arra nyomok, vagy hát nem. Hanem fegyóra. Ez ilyen, nem tudom mi. Nem tudok ennyire angolul, weapon az a fegyver. Többit nem tudom. Meg lesz, és megvan király. Akkor nyomok ezt az élet, hát ez gyors volt. Na. Én erre a pályára nem emlékszem. Hát ez van ilyen. Ez kész. Akkor ezek jönnek majd, ez jön legközelebb. Remélem tetszett a videó, és szeretném, ezt most nem nagy kérés szerintem, hogyha nézitek a sorozatomat, és tetszett a videó, az első tudom, meg a második se volt túl jó, meg a harmadik se, ezek nem tudom, hogy tetszettek nekem, nektek, bocsánat, de remélem, hogy tetszettek, mert nekem tetszettek, de hát én csináltam, persze nekem tetszik, na mindegy, legközelebb ez jön, valami kommentet írjatok, iratkozzatok fel, ha tetszett, és nézzétek a sorozatom. Sziasztok, én Logan voltam.